Sziasztok! Ez itt a Perverzió. A következő a helyzet, a mai sztorink arról fog szólni, hogy a Föld haldoklik, de ez ugye nem történt meg, de megtörténhet. Szóval kiküldtünk egy asztronautát a Marsra, ami az egyetlen bolygó, amit megszállhatnánk, de a következő a helyzet, hogy ki kell kérdeznünk, hogy érdemes-e felmennünk, vagy ne, mivel az ottani helyzetről semmit sem tudunk, ezért hallhatjuk most őt élőben. Zsigmondot. Sziasztok, én tényleg a Marsról jelentkezem. Szerbusz Zsigmond komám, hát mi újság van veled? Teljes fény éve nem beszéltünk. De mi ez a zaj a háttérbe? De nézték, egyedek párzássimogató hangja. Hát Zsigmond komá, azt szeretném én kérdezni tőled, hogy nem szoktak néha összetéveszteni a kanopa nőstényekkel? De sajnos előfordult már. És olyankor mi a francot művelnek veled? El nem tudom képzelni. Olyankor mindenféle perverséget csinálnak velem, de ha megint követek én azt nem bírom! Ez szörnyű hallani. És mi történik most éppen oda fent? Jaj, már megint kergetnek, jaj, segítség! Jaj, el akarnak kapni, jaj! Tehát Istenem, hogyha mindenféle perverséget, disznóságot csinálnak odafönt, akkor ezek után még merjünk fölmenni a Marsra? Geri, hát jó hogy, fel kell mennünk, hát ez mi a perverzió, hogy felmegyünk? Tényleg, de nagyon okos, hogy tényleg. Ne védj meg, ne gyertek földlakók! Django, jól hallom most. Azt mondta, hogy menjünk fel a Marsra? Ja, szerintem azt mondta. Szerintem Jó. jelentsük le. Szerintem is. Üdvözlet földlakók! Ha Marsra akartok jönni,